Úttörő fejlesztések révén az Essilor kutatói tökéletesítették az ásványi anyagok használatát, olyan felületkezelést hozva létre, amely ellenáll a legszélsőségesebb kihívásoknak. Ezáltal jobb képet kaphat a minket körülvevő világról, kihasználva a természet erejét, dacolva az elemekkel. A mindennapok során az ön szeme és szemüveglencséi folyamatos kihívásoknak vannak kitéve. Bármerre is visz az útja, ezek a körülmények ronthatják a lencse teljesítményét és élettartamát. A krizál egy láthatatlan pajzs, amely védelmet nyújt mindezek ellen, még a szabad szemmel nem észlelhető, hosszú távú károsodások forrásai ellen is. Egyetlen átlátszó formula vonja be a szemüveglencse mindkét oldalát a teljes védelem érdekében. A krizált úgy terveztük, hogy ön zavartalanul láthasson. Évtizedes innováció és több rétegű technológia egyetlen láthatatlan védőpajzsban az ön szeme és szemüveglencséi számára.